Egy olyan dalt fogok énekelni, amit te is ismersz, sőt szeretsz is. Sőt, szoktál is énekelni legalábbis a refrént. Milyen szerényen jöttél ide. Úgyhogy szóljon a vidéki sanzon, ha valaki ismeri a szöveget, bátran énekelje. Velünk együtt, vagy lehet, hogy nem is én fogom énekelni, hanem te. Na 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 És azt mondták, hogy ez az a hely, ahol mindent sikerült megnéznem. Köszi, de sajnos nem mehetem, mert a főnököm az az Isten. Kinek szárnya van, de ereje nincsen, hogy egy kicsikét legalább megvernem, majd lassan utána engedne. Hirtelen kinyílt a föld alattam, de eltűntél, én meg itt maradtam. Hát evezz a part felé még párat, a világ fordít neked hátat. S a utat egyszer a végéhez ér, ne felejtsd el, hogy nem fogjuk elfelejteni. Az úthengerek itt gurulnak, én meg harapok egyet a lángosba. Itt a 16. kerületi városba. De láttatok-e már, hogy gyönyörű báj, mit nem okozhat 5 gigabájt? Neked 5 gigabájt, neked 5 liba máj. Jaj, a szívem úgy nagyon fáj, de én se próbálhattam kétszer, de megteheted, ha visszanézel. S a utat egyszer a végéhez ér, ne felejtsd el, hogy honnan jöttél. Na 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 na. Szeretnénk hallani a hangotokat. Szakmári Kristóf úr, gyere! Kovács Péter úr, gyere! Nem tudsz énekel, akkor gyere, táncolj! Azt viszont tudsz! Milyen hangosan tudjuk énekelni, figyelem, csak ti! Elég bátortalan. Nagyon szépen köszönjük!